Zámbó Jimmy nagyon sok alkalommal volt a Dáridó vendége, hiszen már az indulásnál, amikor az udvarház 1997 szilveszterén megnyitotta kapuit, elsők között lépett a színpadra. Ettől kezdve visszatérő, kivételesen megbecsült sztárvendége volt 2 évig műsorunknak. Elfelejtek már, elfáradtam végig, teszem elmúlt a lány, úgy félek én, átvirrasztott éjszakát, 100 el nem mondott szó. Vagyok én, egy süllyedő hajó. Még nem veszíthetek, még nem, én élni akarom. Adj időt nekem, ó ég, szólj, hogy még van. Érzem elborít az, sírni szeretnék, olyan rég várok rád, de te nem jössz, miért? Mindent megpróbáltam már, hogy elfelejtselek. Olyan forró a bár, hogyan éljek nélküled. Még nem veszíthetek, még nem, én élni akarom. Adj időt nekem, ó ég, szólj, hogy még várjon. Add vissza nekem, őket, míg látni akarod. Még nem búcsúztam el, még nem, úgy fáj vagyok. Átvirrasztott éjszakát, 100 el nem mondott szó. Most már ez vagyok én, egy süllyedő hajó. Néha könyv van a két szemeden, titkon is észreveszem. Tudom, bűn, amit én keresek, ha nélküled messze megyek. És mennyi bánat ér, tudom már.
a széllel, életünk valahol meg lett írva, mi volt vissza már sosem tér. Szavak helyett a szemeid beszélnek, mi tegnap volt, úgy érzem, nem felejted. Próbálok menteni a szerelmet, most mégis két út a miénk. Mi már nem játszhatunk a szélben, mint gyermek, ki megkap minden jót. Mi már csak állunk egymás mellett, úgy érzem, szívni volna jó. Nem tudom, miért van így, de én félek, hogyha nem vagy velem, milyen az élet. Nem tudom, ami volt, miért lesz emlék, s a kérdésem miért nem felel. Szavak helyett a szemeid beszélnek, érzem, túl messze jár már a szíved. Próbáltam menteni a szerelmet, most mégis hét út a miénk. Mi már nem játszhatunk a szélben, mint gyermek, ki megkap minden jót. Mi már csak állunk egymás mellett, s úgy érzem, szívni volna jó. Nem tudom, miért van így, de én félek, hogyha nem vagy velem, milyen az élet. Nem tudom, ami volt, miért lesz emlék, s a kérdésem miért nem felel. Úgy teszünk, mintha nem tudnánk véget, együtt várjuk a múltat a széllel. Életünk valahol meg lett írva, mi volt, vissza már sosem tér. Itt vagy már lesz, pár hosszú éven, már nem harcolunk, csak együtt vagyunk, ugye megérted? Itt vagy már lesz, és nincs széjjel tépen, mi mögötted áll, és feladtad már, ha sírtál is érted, ugye megérted? Ugye nem bántad meg, kérdezem százszor, ugye nem bántad meg, hogy jobb volna máshol, már nem gondolsz rá. A szíved. Ugye nem bántad meg, kérdezem százszor,
Kivételes ember volt. Számtalanszor tett tanúbizonyságot énektudásáról és színpadi felkészültségéről. Hiszen nem csak a klasszikus és a lírai dalok műfajában mozgott otthonosan, hanem bármely stílusban a maximumot tudta nyújtani. Értékes produkciói nyomán a magyar nóta barátai is megszerették őt. Ne bántsatok soha engem, én a fidást nem érdemlem, nem tudok már. Mert akinek a szíve fáj, hajnalban is mulatni jár, nem lesz abból semmi. Szeretem a cigány zenét, az italból sosem elég, rohanok egy szűnött sötét elmúlás elébe. Éjszakáról éjszakára, azt húzatom a csáldába, vége van már, vége. Akkor sírassatok engem, ha majd itt bent a szívekben elfogytak a nóták. Szomorú lesz oly kietlen, mint a hideg őszi kertben a hervadó rózsák. Hadd menjek én feledőbe, vigyetek a temetőbe, írjátok egy szürke kőre ezt a csekély pársot, hogy én teszel egy koldus szegény, dalos hajkú nótás legény. Kár volt érte, kár volt. Hadd menjek én feledőbe, vigyetek a temetőbe, írjátok egy szürke kőre ezt a csekély pársot. Érteszel egy koldus szegény, dalos hajkú nótás legény. Kár volt érte, kár volt. Az asszony, akitől a boldogságot kaptam. Mégis te vagy az az asszony, akinek én oly keveset adtam. Te vagy az a fénylő csillag, amely mindig ott ragyog az égen. Amelyik, ha eltévedel, megmutatja a jó utat nékem. Te vagy, aki otthon sírtál, máshol a világon éltem. Tudtam azt, hogy egy jó szava elég lesz, hogy megbocsát a vétkel. Lehajtom most a fejemre, szeretném, ha meg is szidnál engem. Olyan asszony vagy te nékem, ami
amilyet ég, meg sem érdemeltem. Lehajtom a fejemet, szeretném, ha megiszidnál engem. Olyan asszony vagy te nékem, amilyet én meg sem érdemeltem. 1998. október 4-én a TV2 első születésnapi gálaműsorában Jimmy hatalmas tetszést aratott, és ezzel nagyban hozzájárult az óriási sikerhez. Ne csak várj, az túl kevés nekem, ne csak értem én, többet kérek én. Ne csak hívj, több kell már nekem, ne csak bennem én, többet kérek én. Fogadj örökre, most és mindörökre, fogadj be hirtelen, ez jobb lesz mindennél. Fogadj örökbe, most és mindörökre, fogadj be csendesen, ha túl közel jöttél. Ne ígérj, már semmit ne ígérj, azt, hogy bennem élsz, mondd, miért nem hiszed el. Ne csak várj, már többet kérek én, add a szívedet, engedd már felé. Fogadj örökre, most és mindörökre, fogadj be hirtelen, ez jobb lesz mindennél. Fogadj örökbe, most és mindörökre, fogadj be csendesen, ha túl közel jöttél. Fogadj örökbe,
szemeden könnyek, haragszol rám, hogy el kell menjek. Nem az én hibám, kell, hogy várj is meg. Ne félj, újra visszajövök, de addig ír, gyakran ír. Így szerez egy kis örömöt nekem. Kiszáll a torkom, és ég a szám, utolsó csókom, gondolj majd rá. Kell, hogy várj is meg. Ne félj, újra visszajövök, de addig ír, gyakran ír. Így szerez egy kis örömöt nekem. Neves, hisz így szeretlek, vidámnak és kedvesnek. Lássalak, ha nem leszel velem. Nehéz most messze menni, de könnyed elviselni, ha rád majd így emlékezem. Titokban sírhat egy kicsit még. Na jól van most már, ennyi elég. Kell, hogy várj is meg. Ne félj, újra visszajövök, de addig ír, gyakran ír. Így szeretsz egy kis örömöt. Kell, hogy várj is meg. Ne félj, újra visszajövök, de addig ír, gyakran ír. Így szeretsz egy kis örömöt. Kell, hogy várj is meg. Ne félj, újra visszajövök, de addig ír, gyakran ír. Így szeretsz egy kis örömöt. Kell, hogy várj is meg. Ne félj, újra visszajövök hozzá. Túl sok evés vagy idegesség gyomorsav okozta emésztési panaszokhoz vagy gyomorégéshez vezethet. Ilyenkor próbálja ki a Reniantacidumot, amely azonnal hatni kezd, amint a gyomorba ér. Reniantacidum. Kedvező áron. A kockázatokról és mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Csillapítani szeretné torokfájását? Új Airwaves méz és citromízű rágógumi. Amint ráharap, azonnal felszabadul hihetetlenül hatékony íze, amely valóban segít a torokfájáson, és kitisztítja a légutakat. Az eredeti Airwaves mentol és eukaliptusz az eldugult orrnak, és az új Airwaves méz és citrom a fájó toroknak. Mióta Percyre váltottunk, teljesebb az életünk. A lányom és egy saját kutya. A régi mosóporommal gondolni sem mertünk rá. Micsoda foltok, nem is beszélve a higiéniáról, főleg 40 fokon. Ha piros jelzést kap a mosópora, váltson inkább zöldre. A Persil Green Power higiénikus hatású. Az ilyen foltok is eltűnnek, és minden higiénikusan tiszta. A különbség látható és érezhető. Ez tényleg az utolsó fillérig megéri az árát. A Persillel most már valóban biztonságban lehetünk. Higiénikus tisztaság. Persil, hogy azt kapja, amit elvár. Nestlé Fitness. Teljes kiőrlésű gabonából készült. Vitaminokkal és ásványi táplálja testen nap mint nap. Fitness. Végies karcsúság, igazi harmónia, amely megőrzi nőies vonalaimat. Nestlé Fitness. A finom vonalakért.
Ha megengedik, rövid leszek. A Nokia 3310-es dominó csomagokban most csak bruttó 31.900 forint. A Vestelnél. Van még kérdés? Vestel. A kapcsolat. Új, egész mogyoros boci csokoládé. Minél inkább csoki, annál inkább boci. Végre velem tölti a nyarat az unokám. Ági 4 éves, de már nagyon tudja, melyik ruha áll jól neki. Le nem venné soha, még a kertben is mindig ebben segíti, mindig összepiszkolja. De rájöttem, hogyan vehetem ki a foltot, hogy a szín is megmaradjon. Az új Ariel Color-Active jobban veszi ki még a makacsfoltokat is. És mi lesz a színekkel? A benne lévő új színtartósító az ecethez hasonlóan rögzíti a színeket. Mondta is az unokám, hogy már alig várja a következő nyarat. Ariel Color-Active. Patyolattisztán ragyogó színek. Most vagy soha. A legnagyobb nyeremények. A legnagyobb kockáztatások. A legnagyobb pillanatok. Én arra fogadtam, hogy tovább megy. Lehet, hogy veszíteni fog. Pont én veszítsek, mikor mindenki nyer. Jakubcsek Gabriella népszerű műsora hétfőtől újra a képernyőn. Multimilliómos. Most vagy soha. A 10 milliós vetélkedő. Hétfő este 7 órakor a TV2. Folytatódik a botrány a kisgazdapárt körül. A párt megbízott budapesti elnöke Szentgyörgyvölgyi Péter szerint Lippmann Katalin súlyos fegyelmi vétséget követett el, amikor nem vette tudomásul felfüggesztését. Eközben Bánk Attila közölte, hogy a kisgazdapárt frakció elnöksége egységesen arra kéri a párt országos elnökségét, hogy módosítsa a Gödi ülésen hozott határozatát. A Jó estét Magyarország vendége lesz Lippmann Katalin, a kisgazdapárt felfüggesztett budapesti elnöke, lehet tőle kérdezni SMS-en. Aztán a boncolás is azt bizonyította, hogy baleset okozta Zámbó Jimmy halálát. A művészt jövő hét végén temetik. Ez ma Jó estét Magyarország, találkozunk az emlékműsor után. Addig is minden jót. A karácsonyi és szilveszteri műsorok alkalmával is igazi csemegét tartogatott a rajongóinak és a TV2 nézőinek. Jimmy fiával, Sebastiannal egy közös produkcióval kedveskedett nekünk. Csak neked
sing when I'm blue. I'll never love. You know I'll make it, but I never know. And I think to myself, what a wonderful world. You're lovely, so loud. You let me slide. To fall in love, baby, is never the sky. And I think to myself, what a wonderful world. As colors of the rainbow to make me in the sky, to leave me at the furnace, so don't make me cry. You can lose, I'll make it. You never last name. I never know. Well, I love you. You low, low, low sky. For me and you, you know it much more. I'll see me and you when I think to myself, what a wonderful world. Oh, I think to myself, what a wonderful world. Oh yeah.
néha feltűnsz, mint a fény. Néha itt vagy, néha álmom tengerén. Úgy tűnik, sosem hagylak el, hiába játszom újra el. Néha elbújsz, néha feltűnsz, mint a nyár. Néha félek, ha a szívem nem talál. Hiába úgysem hagylak el. Maradj csak így, ha itt leszel. Szeretnélek újra megtalálni önmagamnak, vagy talán neked. Szeretnék az álmaidba látni. Messze vagy itt vagy még közel. Néha elbújsz, néha feltűnsz, mint a fény. Néha itt vagy, néha álmom tengerén. Úgy tűnik, sosem hagylak el. Hiába játszom újra el. Szeretnélek újra megtalálni önmagamnak, vagy talán neked. Szeretnék az álmaidban látni. Messze vagy itt vagy még közel. Szeretnélek újra megtalálni önmagamnak, vagy talán neked. Szeretnék az álmaidba látni. Messze vagy itt vagy még közel. Szeretnélek újra megtalálni önmagamnak, vagy talán neked. Szeretnék az álmaidba látni. Messze vagy itt vagy még közel. Szeretnélek újra megtalálni önmagamnak, vagy talán neked. Szeretnék az álmaidba látni. Messze vagy itt vagy még közel. Jöttek a szebbnél szebb dalok, a vadonatúj slágerek, amit a közönség pillanatok alatt megszeretett. Ezeket a dalokat a Dáridó színpadán énekelte először Jimmy, akinek utolsó fellépése nálunk 1999 végén volt. Alig több, mint egy éve.
majd az ég. A remény szívemben él, újra jönnél felé, újra bújnál mellé, forróbb lenne az ég, talán már ez olván szép remény. Bánatom a dalban mondom el, elrejteni érzem nem lehet. Próbáltam félrekelni, álomnak venni, a valóság úgy fáj, túlságosan elrabolt a vágy. Bánatom a dalban mondom el, elrejteni érzem nem lehet. Próbáltam félrekelni, álomnak venni, a valóság úgy fáj, túlságosan elrabolt a vágy. Most senki sem lát, hogy bújnál el, ott adnád fel minden reményed. Most senki sem ér, hazudnod kell, nem mondod el, belül csak érzed. Gyere, sígy a vállamon, megnyugszol, tudom, én nem mondanám senkinek sem el. Csak sígy a vállamon, a másik oldalon, de ha nem szólnál, én érteném nagyon. Hogy senki sem bánt, ott bújnál el, ott adnád fel minden reményed, hogy senki se hív, intenél már, s ki megáll, tovább lépnél már. Csak sírj a vállamon, megnyugszol, tudom, én nem mondanám senkinek sem el. Gyere, sírj a vállamon, a másik oldalon, de ha nem szólnál, én érteném nagyon.
semmi más, csak büszke lelkem kóbor lázadását. Arcomon a hó már rég úgy ég, lángra gyújt az emléked úgy ég. Messzi fénye világít úgy ég, mint rég, úgy ég, mint rég. Time to say goodbye. A szív különös tájálottunk a helyről, hol még kívülünk senki se járt, és már búcsúznánk. Ha szeret az ember, mindenre kész. Én tudom, hogy hiába mész, itt maradsz örökké, hát miért búcsúznál? Ha szeret az ember, mindenre kész. Én tudom, hogy hiába mész, itt maradsz örökké, hát miért búcsúznál? Ezek után nehéz bármit is mondani. A következő dallal szeretnék magam, zenésztársaim és a TV2 nevében búcsút venni egy remek előadótól és kollégától, akit sosem felejtünk el, dalai örökké velünk maradnak.
rengeteg levelet kapok, iszonyat mennyiségű levelet kapok, és hát természetesen hála Istennek, hogy többnyire hölgyek írják. Ők a dalom által kapják meg azt, amit szeretnének hallani a Télittől. Szállj velem a lelkemen, a titkaim felé. A boldogság és a bánatok közé. Sírj velem a vétkezem, csak bűntelen lennél, és súgd meg majd, hogy sírni már nincs miért. A bánat mindig visszajön majd értem, hiába fognád most a két kezem. Egy hosszú életem, a bánat úgyis visszajön majd hozzám. Felkeres, mint régi jó barát. Rám találsz velem, és így élünk tovább. Félek én, hogy megzavar, ha bánat reál. Itt veled, vagy nélküled, tőle áll. Szállj velem a lelkemen, a titkaim felé, és súgd meg majd, hogy nincs miért, nincs kiért. A bánat mindig visszajön majd értem, hiába fognád most a két kezem. Érzem én szüntelen egy hosszú életem. A bánat úgyis visszajön majd hozzám. Felkeres, mint régi jó barát. Rám találsz szüntelen, és így élünk tovább. A bánat mindig visszajön majd értem, hiába fognád most a két kezem. Érzem én szüntelen egy hosszú életem. A bánat úgyis visszajön majd hozzám. Felkeres, mint régi jó barát. Rám találsz szüntelen, és így élünk tovább. Parancsolj! Hát milyen ott? Kezdjük így.
Most azért fordulj körbe, nézd meg, hogy hány nő néz téged. Remek, remek. Rendben van? Csodálatos, igen. Jól van. Kicsit úgy helyezkedj be. Időnként lefekhetsz, azt meg kell, hogy mondjam neked. Tehát ha úgy érzed, hogy padlót fogsz, szóval legszorosabb értem, akkor nyugodtan így dőlj hátra. Jó? Vannak, olvasol női lapokat? Nem akarom kimondani a nevüket direkt, szánt szándékkal. Nem igazán. Nem igazán. A hölgyek azok természetesen olvassák. Akkor következzék egy ilyen rövid, pattogós kérdéssorozat, jó? Amolyan női laposan. Kíváncsi vagyok, hogy hát elsőre miket reagálsz. Figyelj, mi a kedvenc hegyed? Hegyem? Igen. Hát a Himalája. Hidad? Margit híd. Jó, kedvenc virágod? Rózsa. Kockás vagy csikos? Csíkos. De nem börtöncsíkos. Fekete vagy rózsaszín? Fekete. Szőke vagy barna? Passz. Szép. Kicsi vagy nagy? Nagy. Jó, szóval önbizalomban nincs hiány, ugye? Azért ezt az egyet tisztázhatjuk. De milyen szépen rávágtad rögtön. Azt sem tudod, mire van szó. Azért arról szót kell ejtenünk, hogy valami rendkívüli, tehát megkérdeztem, hogy kicsi vagy nagy. A hangterjedelmedre gondoltam, tehát abszolút rátaláltál. Nagyon jól válaszoltál egyébként, hogy nagy, de mondjuk 4,5 oktáv, azt nem biztos, hogy mindenki tudja, hogy mennyire nagy. Meg tudod nekem azt mutatni, hogy mondjuk a skálád a Honti Hannától az Armstrongig, Hát tulajdonképpen ez... Nem azt akarom, hogy végig énekel, én tudom, hogy ezt be kéne énekelne, csak hát kicsit illusztrálni. Nem nagyon okozott gondot, tehát nem okoz gondot a Louis Armstrong és... Megmutatod? Nem, most biztos, hogy nem. Most biztos, hogy nem? Biztos, hogy nem. A hangszálra mindig rá kell készülni. Lelkileg mindig kész vagyok. A hangszálat mindig rá kell készülni. Vigyázol rá? Hát azt hiszem, hogy igen, megpróbálok legalább. 20 éve dohányzol. Hát 20 várj? Nem, 24 éves koromban kezdtem el, úgyhogy... Igen, születtél 1958-ban. 16-17 éve. Bárhol jár, bárhol félsz, és bármit fáj, csak egy a fontos, innent kell bízni tovább. Ha nincs már erőd, elhagyott téged, ha már remény, semmi vélet, akkor is ne add fel, ne add fel végleg. Jön majd egy új nap, boldog új korszak, minden mi rossz eltűnik, boldogan élhet, minden jó élet, csak így tovább. Ha néha ráérsz, állj meg egy percre, nézd fel az égre, mondd el, mi fáj, megtör szíveddel, tiszta lelkeddel, mondj egy imát.
én mindig tudtam, hogy a Jóisten hála mit tudok. Tehát voltak ilyen dolgaim, hogy az egész életemet a zenére akarom föltenni, és az pici korom óta. És vannak olyan emberek a szakmában, akkor is voltak, akiknek a száját kiénekelem, és a szívét kiénekelem. És ő nagy király volt, én meg senki. Száját kiénekelem, szívét kiénekelem, ez nem rossz. Jimmy, Yes? a feleséged dolgozik-e, és ha dolgozik normál munkaidőben reggel 8-tól délután 4-ig, vagy ha nem, hogyan történik a családi időbeosztásotok? Dolgozik, az élet legnehezebb munkáját végzi, neveli a 3 gyermekünket. Úgyhogy azt hiszem, hogy innen nem igazán van. Hozzá kell tenni, hogy a felesége jogász. Igen. Tehát akár praktizálhatna is, nem teszi, abszolút alárendeli magát a te életednek? A mi életünknek, ez nagyon lényeges. Ez nagyon lényeges. Tehát a mi életünknek, én nem hordom a kalapot, nem hordom rossz, hogy tedd lakva, nem élünk így, hála jó Istennek. Ez egy közös döntés volt, vagy így alakult? Azt hiszem, hogy közös döntés volt. Mindenképpen közös döntés volt. Megbeszéltük, hogy szeretnénk élni. Volt neked vidéki nagymamád? Esetleg? Hogyne, persze. Ugye, és jártatok a búcsúba, és a búcsúkba lehet látni ezeket a képeket, és ezt most egy nem pejoratív értelemben mondom, de ezt az arculatot ott láttam először, hogy a főhős a képeken hosszú haj, kicsit hullámosan omlik le, bal kezecskéje a mellkasán, és még hullik a Szentlélek galamb képébe, és mögötte bíbor ég. Mondom, ez egy kapaszkodó minden vidéki családban, és a falon ott van. Valaki mondta neked, hogy a hasonlóság, ahogy egy kicsit felfelé nézel, és az égre tekintesz. Jézusra célzol, vagy? Bármelyik szent megfelel. Ja, köszönöm szépen. Te találtad ki? Te találtad ki, vagy szólt? Nem, ez életemben még nem volt ilyen kérdés. Én roppant jónak tartom. Örülsz, hogy végre valaki kimondta, de szerénységet tiltotta volna, hogy ezt te mondd ki, de így jól esik. Nem azért, de tényleg én is úgy érzem. Azt, hogy mondjátok. Egész jól érzem. Jut eszembe egyébként a hajról, azért emellett nem tudunk elmenni. Én úgy tudom, hogy neked mindig is hosszú hajad volt. Igen. Megnézhetem, hogy milyen, hogyha föltekerem a hajat? Nem. Tehát, hogy csak így, tehát, hogy felfogjuk. Mit szólnál hozzá például, hogyha a feleséget kérne meg arra, hogy vágasd le a hajad, mert mondjuk ő már unja? Hát ez soha nem fogja erre megfogni. De ha esetleg ezt mondaná. De nem fog. De honnan tudod? 100%. És miért? Azért, mert hozzátartozik az életemhez, az énemhez ez a haj. Tehát amikor ölelke, szeret, akkor neki kell a hajam. Talán ő így fogadja el. Jimmy, tessék. Volt egy olyan időszak az életedben, esetleg percek vagy napok, amikor a kísértés erősebb volt, mint a józanész. Hogy meginogtál-e? Értem. Meginogtál-e? Volt, persze, hogy volt. Nagyon-nagyon nehéz, amikor egy csodálatos szép nőt látok, értelemszerűen nagyon nehéz azt mondani, hogy nem-e. És akkor mégis hogy oldod meg? Roppant egyszerűen, nem akarok senkinek sem tanácsolni akarok, vagy nem tudom. Átértékelem azt a egy pár óra boldogságot, amit nekem az a lány tudna adni, és azt a hihetetlen fájdalmat, amit a feleségem ezáltal átélne. Mi volt ez a... Hogy tetszik a nőt neked? De mindannyian erre vágyodunk, azért ezt lássuk be. Buktál már le? Hogy... Buktál le? Sajnos igen. Igen, jó. Sajnos. Akkor bocsánatot kértél? Nem, akkor írtam egy dalt, az a cím, hogy egyszer megjavulok én. Mindenki belehelyeződött a feleséget szituációjába. Tehát azt látom, hogy sok kis Jimmy feleségül, és mindenki most meg fogja kérdezni, hogyha ő lenne ő, tehát ő lenne Jimmyné, akkor vajon mit engedélyeznél és mit nem? Rengeteg levelet kapok. Iszonyat mennyiségű levelet kapok, és hát természetesen hála Istennek, hogy többnyire hölgyek írják. Ők a dalom által kapják meg azt, amit szeretnének hallani a férjüktől.
Erre van esély. Erre van esély. Lányok, az igazság az az, hogy mi jártunk Jimmynél. Hol járunk most? Most egy telefon. Én nem tudom, nem néztem ezt, amit vettetek föl. Tulajdonképpen a lakásomban, ez biztos, de különböző szobák. Tehát arra ráismertél azért, igen, ez engem megnyugtat. Igen. Ez mind a te CD-d és lemezed és díjad? Igen, igen. Te, ez mikor ez készült egy kép festmény, volt, bocsánat? Hát ez azt hiszem 89-ben. Konyhád? Ez a mamácskának a portája. Ez ugye értelemszerűen a fürdőszoba. Ez a te fürdőszobád, vagy mindenki? Nem, hát nem, a családé. Jimmy? Ezt kaptam egy ilyen órát rajongótól. Igen, ez egy lemezem címe. Ez kupelája a kertben. Az egy medenceféle ott. Igen. Minden, ami nálam van, ez mind tulajdonképpen többnyire ajándékok. És a melyszíni porcelán, vagy a Ruzsa Sándornak a kis kolompja nincs különösebb, mindegyikhez ragaszkodom, mindet szeretem. Ezt kaptam, és olyan emberekért, olyanoktól kapom, akiket én kedvelek, és azt én nézem. Azt szeretném megkérdezni, olyan szép egyenletes barna színed van. Mindenhol egyenletesen le tudsz barnulni? Értem a hogy kérdést. arra kérdezne a kolléganő, hogy ruhába vagy ruha nélkül? Idézőjelben gátlástalan vagyok, tehát az annyit jelent, hogy én nem akarok zavarni senkit sem, viszont engem sem zavarjon senki. Tehát kimegy a stégembe, és feltételezem, hogy ha nem éppen kislányok, vagy valami jön, akkor én bizony betolok magam. Tehát nem riogatod a lányokat? Nem. Ezt akartam mondani? Nem. De imádok meditelenül. Van nekünk egy másik filmbejátszásunk, azért azt nézzük meg, mert abban nagyon sok minden kiderül arról, hogy te milyen vagy, amikor civil vagy. A képekből, ugye ő Edith, sokan irigyelhetjük. Kommentáld, légy szíves a Krisztián, fiúkat. Sebastián, itt egy isteni csók. Itt a törpe, Adrián, Sebastián. A gyerekeknek is hosszú és a haja. Krisztián kisebb volt.
3 gyönyörű gyermeked van, mint láttuk. Azt szeretném megkérdezni, hogy lesz-e 4. Hát az ereink azt hiszem végleg. Szóval, hogy mondjam ezt ki? Tehát az erejének van véges idő és energia tartalékai, illetve nincs. Tehát valószínű, hogy nem tervezünk. Valamelyik fiadnak van affinitása, vagy hát észrevetted, hogy van tehetsége az éneklés, vagy valamilyen zenei pálya iránt? A nagyobbik fiam is, a Krisztián fiam is eszelősen muzikális, Sebastián is. Talán a picibe is érzem a hévet, azt a fűtöttséget, ami a zene iránt. De az a beütés, az viszont nincs meg egyiknél sem. Otthon szoktad saját magadat hallgatni? Vagy a család? Nem szoktam, viszont hiába nem szoktam, akkor is hallom, mert hála Istennek a gyerekeim viszont hallgatják. Hallgatnak téged otthon? Persze. Tényleg? Na, mit hallgassanak? Nem mondd azt nekem, hogy a kamasz gyerekednél legalább egy kis punk, egy kis heavy metal nem lopta be magát? Nem, abszolút működik náluk, abszolút a raptől kezdve. Hála Istennek a rév az már úgy leves, de hallgatják. Ganszt, az Zoli, stb. De én nem szóval figyelj, hallgassál. A szakmádban te vagy a király, ugye? Ezt a király nevet, ezt kiragasztotta rád. Mert ugye egy királyról tudunk, az Elvis Presley volt. Igen, ő rá kiragasztotta. Ki? Kiragasztotta? Hát a közönség. De te hol találkoztál először ezzel a jelzővel, hogy a király? Abszolút. Hát én minden évben koncertezem. Hála Istennek, én megtettem azt, hogy koncertezek minden évben. Tudod? És hát aki látta a tavalyi BS koncertet, ugye felvétel, stb. Tömeg kiabálja meg. Úgyhogy ez erről szól, hála Istenkének. És jó királynak lenni? Hát csodálatos, hát hogyne. Hát a lelkek királya, hát hogyne. Hát csodálatos. De a királynak gyakorolnia is kellett a titulust, uralkodnia kell. De nem, én szerintem nem. Nem. Ez a királyság, amit a közönség rám adott, ezt a kabátot, ő abszolút a dalaimra érti. Tehát amit én adok, a zeneiségem, a lelkem és a dalom.
boldog embernek érzed magad, elégedettnek, mert dalaidból egy pici szomorúságot érzek ki. És valójában hiszel Istenben, mert többször is van, hogy a dalaid szövegeiben Istenhez szólsz, énekelsz. Hogyne. Abszolút hiszek Istenben, egyértelműen. Azt hozzá kell tennem, hogy semmilyen szekta és ilyesminek nem vagyok tagja, lelkem mélyén hiszek Istenben. A másik az, hogy azért a 41 évben rengeteg pofont kaptam én az élettől. Szerintem nagyon sokan és mindenki, hogy ezt nem lehet elfelejteni. És gondolom, hogy fogok is még kapni. Ez így működik az élet tulajdonképpen, föl vagyok rá készülve, idézőjelbe. A legfontosabb, ha nem vagyok, és azt nem szeretném, hogyha ezek a pofonok a családomtól jönnének. A többivel megküzdök. Használsz-e pénztárcát? Pénztárcát? Igen, pénztárcát. Pénztárcámnak üres a belső. Pénztárcát nem használok, tehát van egy ilyen briefkon vagy micsodám van. Bejátszásban láttuk a kedvenc cipődet. Ki tisztítja a cipőidet? Te, tulajdonképpen van, amikor én is, és van, amikor nejem, van, amikor Cindy Crawford, szóval... Nagyon szép. Jimmy, azt az előbb már megfigyeltem, vagy a műsor során, hogy nagyon szép a kezed. Mindenben ügyelsz a részletekre? Hogy érted, hogy ügyelek a részletekre? Tehát mi? Ilyen ápolt és szép kezed. Hogyne, persze. Hát ez, én nem tudom másképp az embert elképzelni. Hát hogy? Hát te is az vagy. Tagadod-e, hogy szükséged van a teljes testi karbantartásra nap mint nap, és egyre többre? A bizonyos van muszklia, meg teljesen kidolgozott. Azt kérdezem, hogy látom én az eredményt. Igen. De miért tagadnám? Hát ez világos. Hát én meghalnék a színpadon, hogyha nem volna kondém. Hát képzeljük, 2 órás koncert, plusz tenorba énekel a Manus, és azért még kicsit, aki jár a koncertre, tudja, hogy szoktam kicsit izélni is. De ha most itt valaki azt mondja, hogy vetkőz le, levetkőznél? Nem. De nem mondja. Miért nem?
Mint tudjuk, a volt király filmezett. Te hogy állsz ezzel? Tehát felkértek esetleg valami szerepre, és elfogadnád, vagy pedig hogy állsz ez a kérdéshez? Hogyne, Hollywoodban holnap várnak. Egy abszolút főszereplő. Én arra szeretnék visszatérni, azt mondtad, hogy gátlástalan vagy. Na most minden férfinak van szerintem egy olyan álma, hogy több nővel szeretkezik. Neked van ilyen? Természetesen most már ilyen álmaim ugye nincsenek, de voltak. És lehet, hogy nem is csak álmok voltak. Ez bővebben, kicsit, ha lehet. Hogy? Ez biztos, hogy volt esetleg ilyen, hogy nem csak álom volt, akkor erről hallhatnánk egy kicsit bővebben. Ez a fiatalságban minden belefér. Én a gyermekeim is arra nevelem, hogy amíg nem döntötök, hogy most család és gyerek, addig ki kell élni az életnek minden öröm és mámoros pillanatait. Én is kiéltem. Köszönöm szépen. Jimmy, gyerekekről van szó, nem? Így van. Lányokat ugyanígy biztatnád? Hogy élnek ki minden? Nekik nem ez a dolguk, őknek nem. De természetes jellegűen... Ja, hogy a király megmondja, hogy a... Nem. Természetesen, ha lányaim volnának, nekik is azt mondanám, hogy amíg fiatalok, amíg nem döntenek, hogy gyermek van, addig éljenek, igen, éljenek. A dalaid lágyak és romantikusak, szoktál-e volt lenni a magánéletben? Mire gondolsz? Hogy igen, nem? itt az előbb említett. Igen. Ez tulajdonképpen én a teljes, maximális kielégültséget szeretem. Férfiaktól kaptál már szerelmes levelet? Hát hála Istennek egyszer volt egy valamilyen lapnak a szerkesztője, aki hosszú-hosszú évekkel ezelőtt megkóstolt ilyen téren, mert akkor a barátnőjét lenyúltam. Ezen kívül nem. És vannak férfi rajongóid? Hát remélem, hogy vannak, persze. Honnan jött a kérdés? Innen. Hát persze, hát abszolút bízom benne, ugyanis a dolog, amikről én amikről én írok dalokat, és amiket én előadok, azért ezek párban vannak, tehát itt én igazából a családokról énekelek, tehát a tartós és a szerelem és a hit kapcsolatokról. Tehát nagyon-nagyon sokan jönnek el együtt, fiatalok, idősebbek, házaspárok. Hát hogyne. Mi az, amit megnézel először egy nőn? Dehogy nem, én nem vakságot esküdtem, gyerekek. Dehogy is nem. Most is nagyon-nagyon szeretem a szép nőket, kifejezetten szép nőket. Ez ilyen van, ki nem. Nekem az összhang, engem az összhang érdekel, és főleg az arc, az nagyon szeretem a szép arcú nőket. Ha lehetne 3 kívánságod az élettől, mondjuk egy jó tündérrel összefutnál, mi lenne az a 3 kívánság? Ez olyan, tudod, amikor 2 béka beszélget a vízparton, és megbeszéljük, hogy hú, te, ez valami isteni este volt, hát ennyi nő, ennyi pia, te jól éreztük magunkat. De megszól a másik béka, azt, hogy te figyelj, azért csak nem kellett volna a varázslónak a lányát. A külsőddel meg vagy elégedve, és ha nem, akkor miben változtatnál? Tulajdonképpen azt hiszem, hogy teljességében vagyok elégedett. Tehát amit kaptam, tehetséget, ahogy esetleg prezentálom, teljességében. Ha boncogatnám magam, akkor természetesen lelki dolgon változtatnék. Először is szeretnék 3 fület, 2 orrot, meg ilyen dolgokat. Jimmy, egy pillanat. Szerintem nagyon sokunknak úgy tetszel, ahogy vagy. Köszönöm szépen. Megsütöttem neked. Megsütöttem neked. Köszönöm szépen. Fogad szeretettel a királynak járót. Köszönöm.
Mielőtt szívem még fáj, talán már nem is gondol rá. Bánatomat távol mondom el, elrejteni érzem nem lehet. Próbáltam félretenni, álomot lenni, a valóság úgy fáj, túlságosan elrabolt a vágy. Bánatomat távol mondom el, elrejteni érzem nem lehet. Próbáltam félretenni, álomot lenni, a valóság úgy fáj, túlságosan elrabolt a vágy. Bánatomat távol mondom el, elrejteni érzem nem lehet. Próbáltam félretenni, álomot lenni, a valóság úgy fáj, túlságosan elrabolt a vágy. Majd az ég, a remény a szívemben él, újra jönnél felé, újra bújnál mellé, boldog lenne az ég, talán már ez tolvás szép rég. Bánatomat távol mondom el, elrejteni érzem nem lehet. Próbáltam félretenni, álomot venni, a valóság úgy fáj, túlságosan elrabolt a vágy. Bánatomat távol mondom el, elrejteni érzem nem lehet. Próbáltam félretenni, álomot venni, a valóság úgy fáj, túlságosan elrabolt a vágy. A boncolás megerősítette a rendőrök feltételezését, amely szerint véletlen baleset okozta Zámbor Jimmy halálát. A rendőrségi vizsgálatot ezzel azonban még nem zárták le, az még körülbelül egy hónapig eltart. A művész temetése jövő hét végén lesz, tiszteletére szentmisét tartanak. Jó estét Magyarország, hamarosan kezdünk.